3 év tulajdonképpeni egy helyben járás után újra kezdődtek az izraeli-palesztin tárgyalások annak a reményében, hogy végre sikerül megegyezniük. Ez a reménybeli egyesség segíthet a palesztinoknak közelebb jutni céljukhoz, saját független, Izrael mellett létező önálló államuk létrehozásához és elismertetéséhez. Arról, hogy milyen kihívásokkal kell szembesülnie mindkét félnek a tárgyalások során, Saeb Erekattal, a palesztinok fő tárgyalójával beszélgettünk. نستضيف كبير المفوضين الفلسطينيين السيد صايب عرقات مرحبا بك في يورونيوز. 4 شهور تقريبا مرت على Körülbelül 4 hónap telt el a tárgyalások újrakezdése óta. Jutottak ennyi idő alatt valamilyen kézzelfogható eredményre? Bár július 29-én elkezdődtek a tárgyalások, nem beszélhetünk igazi eredményekről. Mégpedig amiatt, ahogyan az izraeliek a tárgyalóasztaltól távol viselkednek. Ennek következménye, hogy 31 palesztint öltek meg hidegvérrel, hogy újabb 5992 lakást építéséről döntöttek palesztin területeken. Ez egyébként 3-szor több, mint amennyi lakással New York városa általában bővül azonos idő alatt. Ráadásul az izraeliek leromboltak 239 palesztin házat és más épületet. És ott vannak a jeruzsálemi Al-Aqsa mecsetnél történt támadások. És még nem említettem, hogy 41%-kal több terrortámadást követtek el a zsidó telepesek, mint korábban. Meg még ott vannak a gázai övezet záralattartása miatti feszültségek is. Az izraeli kormány eltökélt a tárgyalások kisiklatásában. Benjamin Netanyahu izraeli miniszterelnök nyilatkozatai szerint nem fogja leállítani a telepépítéseket egyetlen órára sem. Úgy tűnik, ön csak az izraeli főtárgyalóval, Tzipi Livnivel tárgyal, és nem az izraeli kormánnyal. Jól látjuk? Az izraeli kormányi a felelősség a telepépítések miatt. Az izraeli miniszterelnök a telepek bővítését választotta a tárgyalások helyett. Netanyahu a békefolyamat folytatása helyett inkább diktátumokkal élne. Azt kell mondjam, hogy az izraeli kormány viseli az összes felelősséget a tárgyalások mostani válsága miatt. Mik az alapvető nézetkülönbségek önök és az izraeli fél között? Nem mehetek bele mélyen a tárgyalások részleteibe, de a nemzetközi jog világos és konkrét keretei alapján kell megállapodnunk. A palesztin állam nem jöhet létre annak kihirdetése nélkül, hogy Kelet-Jeruzsálem a fővárosa. Az is bizonyos, hogy Palesztina nem létezhet a gázai övezet nélkül. Gáza jelent összeköttetést a földközi tengerrel, és a teljes egyesülést is jelenti. Ugyanahoz a néphez tartozunk, és nem vethetünk véget a küzdelmünknek anélkül, hogy megoldást találjunk a menekült kérdésre. Mi történik akkor, ha a tárgyalásokon nem sikerül döntésre jutniuk? Ma Palesztina összesen 63 nemzetközi szervezethez lenne képes csatlakozni, illetve a nemzetközi hatályú jegyzőkönyveket is vonatkoztathatnák rá. Köztük a 4 Genfi, illetve a Bécsi konvenció, illetve a Nemzetközi Büntetőbírósági tagság is. Márpedig mindenkinek, akinek lenne félnivalója a nemzetközi bíróságoktól, fel kell hagyni a bűnök elkövetésével. Ráadásul erős kapcsolatok kiépítésére törekszünk az Európai Unióval. Különösen azért, hogy kiszáríthassuk a telepbővítések ingoványát. De erősítjük kapcsolatainkat Latin-Amerikával is. Azt akarjuk elérni, hogy minél több ország ismerje el a palesztin államot, különösen az Európai Unió tagjai közül. Stratégiát kellett alkotnunk Benjamin Netanyahu stratégiára válaszul. Az övé 3 dologra alapul: hatalom nélküli palesztin hatóságokra lenne szüksége, illetve költségek, főleg felelősség nélküli izraeli megszállásra, és próbálja a gázai övezetet leválasztani a palesztin területekről. Ahhoz, hogy ezt a stratégiát megtörjük, újra kell csatornáznunk a palesztin törekvéseket, segítenünk kell egymást ebben a kérdésben. Netanyahunak tudatában kell lennie annak, hogy mind a 63 nemzetközi szervezethez hamarosan tagsági kérelemmel fordulunk, beleértve a Nemzetközi Büntetőbíróságot is. Milyen okai vannak annak, hogy önök nem hajlandók elismerni Izraelt zsidó államként? Tulajdonképpen a korábban már említettek is elegendőek lennének arra, hogy ez ne következzen be. De ezen kívül sem fogjuk, én személy szerint sem elismerni azt,
hogy ez a föld zsidó föld. Nem fogom megváltoztatni a vallásomat, a történelmemet és a kultúrámat. A politikai viszonyok és a nemzetközi jog kimondják, hogy két ország létezik az 1967-es határokon belül. Ezt mi el is fogadjuk, de semmilyen körülmények között nem fogjuk elfogadni, elismerni Izrael zsidó államként. Korábban szóba került az Izrael és a palesztin hatóság közötti területcsere is, pont azért, hogy megmaradhasson néhány zsidó telep Ciszjordániában. Ezt elfogadhatónak tartaná? Az került szóba, hogy ugyanolyan értékű területeket cseréljünk ki. Erről a témáról egyébként mi csak akkor vagyunk hajlandóak tárgyalni, ha Izrael elismeri a palesztin államot az 1967-es határok szerint. A területcsere ugyanis csak az országok között lehetséges. Ez minden ország számára szuverenitási kérdés. Vannak biztonsági intézkedések az amerikai támogatások alapján, különösen a jordániai határt is jelentő völgyekben? Ezek Jordánia és Palesztina közös határait jelentik. Amióta Izrael befejezte csapatainak fokozatos kivonását innen. Nem fogjuk elfogadni, hogy izraeliek állomásozzanak a keleti és a nyugati határainkon, a kikötőinkben, az átjáróinkon, felségvizeinken vagy a palesztin légtérben. A palesztin állam egy független, önálló ország kell, hogy legyen. És mit gondolnak a nemzetközi békefenntartók jelenlétéről? Azt elfogadnák? Egyáltalán nem utasítjuk el a jelenlétüket. Látjuk, hogyan működnek a világ különböző részein, békés körülmények között. És mit gondolna egy olyan előterjesztésről, hogy nemzetközi csapatok érkezzenek Jeruzsálembe? És miért Jeruzsálembe? Jeruzsálem egy teljesen megszállt terület, hasonlóan Rafahhoz, Khan Yunishoz és Jerikóhoz. Ha a különleges bánátmód vonatkozik a szent helyekre, akkor ez egy függetlenségi kérdés az állam számára. De Jeruzsálem 1967 óta nem különbözik a többi megszállt területtől a nemzetközi jog értelmében. Együtt kellene kezelni Jeruzsálemet, a szíriaiaktól elfoglalt Golán-fennsíkot és a megszállt libanoni területeket. Elkülönítve kell kezelni itt és ott az ügyeket, külön kell beszélni a szent helyekről. Jeruzsálem az 1967-es határok szerint 6 négyzetkilométernyi területet jelent, hozzáadva ehhez a sziklamecsetet körülvevő 4 további négyzetkilométert is. Ez megszállt terület, és nem lehet törvényesíteni semmilyen erőszakkal történt területfoglalást. Saeb Erekat palesztin főtárgyaló, köszönjük az interjút.